Üdvözlök mindenkit! Először el se hittem, hogy Oroszország megtámadta Ukrajnát 2022-ben. Azt hittem, hogy csak a média kapta túl egy osztagnyi katona összecsapását. Aztán viszont szembesültem a valósággal. A 2022-es ukrajnai háborúról sok szó esik, viszont nem átlátható formában. Itthon főleg azt is látjuk, hogy a kormány politikai nyerészkedésre használja fel ezt, és mert mondod, igen, más országokban is jelen van ez az eszköz, sajnos, illetve érvelhetne amellett is, hogy senki sem teljesen független, de ez a fajta politizálódása a konfliktusnak, amit itthon tapasztalunk, szinte egyedülálló. A kormány olyan választási plakátokat rak fel, amiken csak a háború szó szerepel, illetve magát az egyetlen egy békepárti erőnek, és kb. Mindenki más Európában háborúpártnak állít be. És a 22-es választásokkor is egyébként központi szerepet kapott ez a téma MZP lejáratásával. Összevetésként egyébként mindkét nagy rivális párt Amerikában támogatja Ukrajna megsegítését, bár a támogatás feltételhez kötése és lassítása ott is ezt a fajta folyamatot jelentheti. És egyébként, ha fegyelmes voltál, akkor feltűnhetett, hogy helytelenül fogalmaztam korábban, ugyanis ez a konfliktus valójában 2014-ben kezdődött, és 22 csak a nyílt inváziót kellene, hogy jelentse. Ebben adós egyébként számos nem kormányhoz tartozó média outlet is, ahol úgy beszélnek, mint ahogyha 22 előtt szinte béke lett volna. Ez nyilván nem igaz. A gondot az okozza, hogy egyből a 2014-15-ös események után alacsony intenzitású lett a konfliktus 8 évig, és majd csak azután lett úgymond hagyományos vagy forró az eddigi hideg háború. Ez szokatlan az embereknek valóban. Nos, témáink kicsit rendhagyóak lesznek, ugyanis a gazdasági, politikai, társadalmi oldallal szeretnék foglalkozni, és nem egyéni morális kérdésekkel. Továbbá kevés szó fog esni konkrét hadicselekményekről, mint például Bakhmutnak az elfoglalása. A fókuszban inkább rendszer szintű általános dolgok lesznek, valamint főként Oroszország és a hazai állapotok, kapcsolatok jelennek majd meg. Ennek az egyik oka az a nagyobb meglepetés, vagy diszkrepancia, amit Oroszországnak a teljesítménye és az elvárások között tapasztaltunk, valamint a kormány narratívája elleni fellépés. Ezt az idézetet azért illesztettem be kezdésnek, mert hogy a várható emberi tévedések, félinformációk mellett, ami egyébként természetes lenne egy ilyen bonyolult konfliktusban, szinte ipari mennyiségben ömlik ránk a dezinformáció, azaz a szándékos félrevezetés, félreértelmezése az igazságnak. Ezt főként Oroszországból látjuk, az ottani kormány eszközként használja ezt az információs háborújában, a hibrid háborújában a nyugattal szemben, és ebbe sajnos a hazai kormány is teljes mértékkel beleáll. De beszéljünk egy kicsit a konkrét beszélgetésről ebben a témában, ugyanis a mainstream médiának valóban vannak olyan negatív oldalai, amivel számolnunk kell. A média szenzációhajház tud lenni, túl hamar tud jelenteni egy konkrét dologról, tehát nem várja meg, amíg leülepszenek az információk egy adott eseményről, mondjuk egy hadműveletről, hanem túl hamar jelent az eseményekről. Túlzóak tudnak lenni a kijelentések, továbbá a főként rövid cikkekre értve az okokkal nem foglalkozik a mainstream média sok esetben. Ez megint félrevezető. Valamint kétes forrásokat, nyíltan elfogult vagy nem szakszerű forrásokat is fel tudnak használni, és ezt minden kritika nélkül továbbítják ezek a média outletek, és ez valóban külföldön is
igen gyakori, úgyhogy óvatosságra intek mindenkit, amikor a médiából tájékozódik. Ennek a következménye egyébként az ingaszerű hírek például, az az, hogy történik egy sikeres cselekmény az egyik oldalon, akkor a hírek elindulnak abba az irányba, hogy hát akkor az oldal fog győzni, akkor 2 hét múlva befejeződik a háború, szuperfegyverek jelennek meg itt, vagy a másik oldalon, és ezek majd egy csapásra eldöntik a dolgot. Na, ilyen nem lesz. Ez nem egy film. Az itthoni szituáció is hasonló, többségében hasonló, mint a külföldi, ugyanakkor megjelenik egy nagyon erős kivétel. Az átpolitizáltság és a leegyszerűsítés az külföldön is megjelenik, viszont Moszkva narratívájának a teljes átvétele gyakorlatilag mindenféle utángondolás nélkül, még állítólag szakértők részéről is eléggé aggasztó itthon. Ezt nem is kell mondom, de kormány és a hozzá köthető nem hivatalos médiaforrásai nyomják 0-24-ben. Ez az álláspont szerintem hihetetlenül káros Magyarországra nézve, ugyanis már meglévő előnyöket áldoz fel a kormány kétséges jövőbeni idézőjeles előnyökért, amely előnyöket egyébként vagy nem is látunk még, vagy pedig nagyon is kétségbe bevonható, hogy mindenki részesülni fog ezekből az előnyökből. És miért káros a kormány álláspontjában a kérdésben? Nos, kezdjük azzal, hogy a külpolitika eredményei vitathatatlanok, amely eredmények közé tartozik az elszigetelődés a NATO-ban, a saját katonai és gazdasági szövetségünkben, az EU-ban, aminek vannak gazdasági hatásai, vannak közvetlen és közvetett hatásai. Közvetlennél megemlíthetjük például ugye a pénzbefagyasztást, aztán a vétójunknak a megkerülése már tavaly felkerült az asztalra az EU-ban. A hazai biztonsági szerek kompromittálódtak a hackerügy kapcsán, erről majd később többet beszélünk, és nemzetünk jó híre külföldön elég jelentősen csökkent az elmúlt időszakban. Ezek által összességében elmondhatjuk, hogy a külpolitikai súlyunk csökken, és ez felveti egyről a kérdést, hogy de például Szijjártó Péter hogyan szeretné a külhoni magyarok jogait megvédeni, az ő érdekeiket képviselni egy rosszabb gazdasági helyzetben, és úgy, hogy nemzetünk jó híre az elég nagy csorbát szenved. Külpolitikához kapcsolódik az is, hogy önkényuralmi rendszerekhez mozdul el a kormány itthon. Ezek pusztán politikai szempontból, gyakorlati szempontból azért kifogásolhatóak, mert megbízhatatlanok, hosszú távon főként demokratikus országokkal összemérve. Aztán látjuk a Visegrádi négyeknek a megbontását is, amely blokkot egyébként ugye a kormány saját maga promotált, mint egy konzervatív szövetséget, ami ellensúlyozza az EU-n belül a nyugati államokat. Ez a blokk vagy tömb, ez megbontódni látszik nagyon keményen. A cseh külügyminiszter például egy rádióadásban úgy fogalmazott, hogy a magyar kormány egy rozsdás törrel szúrta hátba őket, de láthattuk, hogy tusványosan is a miniszterelnök megint leszólta a lengyeleket, és most kollektíven úgy fogalmazott, hogy a lengyel politika a legálságosabb Európában, amely kijelentésnek
eléggé visszataszítónak kellene lennie, úgy gondolom, főként a nemzeti oldalnak itthon, az 500 éves lengyel-magyar barátság tekintetében mindenképp. Ide tartozik egyébként Robert Ficónak a kimosdatása is, aki ugye elszenvedett egy merénylet kísérletet, viszont a kormány és a kormány média mindent megtesz, hogy a legjobb színben állítsa be ezt az egyébként nyíltan magyar ellenes politikust, aki a 2000-es években Ján Szlotával együtt gyakorlatilag a leghangosabban volt magyar ellenes a régióban. Hozzájuk kötődik a Malina Hedvig ügy például. Aztán kisebb további érdekességeket is látunk a külpolitikában, például, hogy kínai rendőrök jelennek majd meg a magyar területen, valamint, hogy a 86%-os függésünkkel mi vagyunk a legjobban az oroszokon függő gazdaság az EU-ban, és ez ellen gyakorlatilag semmit nem tett a kormány. Az orosz hacker támadás itt is megjelenik, mint egy külpolitikai tényező. A magyar földet most már ki is árusították külföldieknek, valamint érdekesség a letelepedési kötvények terén, hogy ezen a kormány, azaz pénzt bukott 100 milliós mértékben, holott más országokban egyébként ezek a letelepedési kötvények, ahol léteznek, ott ezek egy plusz pénzforrást biztosítanak az ottani kormányoknak, az ottani államkasszának. És ezeken túl a habatortán az az, hogy orosz oligarchákat és ortodox papokat mentenek az EU-ban magyar képviselők. Kérdésem az lenne, hogy a nyugat-európai villáiknak, illetve a milliós magánszámláiknak a befagyasztásának az ellenzése hogyan szolgálja a magyar családoknak az érdekeit, hogyan szolgálja a nemzeti szuverenitást, és hogyan szolgálja hogy összességében az állam, pontosabban a nép érdekeit. Joggal vetődik fel az a kérdés is, hogy ha ez ennyire rossz, akkor mégis miért is csinálja ezt a kormány? Nos, felhoztam itt egy folyamatábrát gyakorlatilag, amellyel szeretném felvázolni, hogy nagyjából mi is történhetett. A rendszerváltáskor Orbán Viktor beszédeket mond, a szovjet csapatok kivonását sürgette, gyakorlatilag forradalmárként jelenik meg. 2002-ben és 2006-ban ugye elvesztik a választásokat, de még ekkor is, 2009 előtt az egyik legjobban orosz ellenes politikusnak számított a régióban. 2007-ből van egy idézet tőle, nem azért dobtuk ki a ruszkikat az ajtón, hogy az ablakon visszajöjjenek. Ugyanakkor közvetett bizonyítékok szerint a választási bukás eléggé megrendíti a miniszterelnököt, több évig fel se szólal a 2002-es bukás után a parlamentben például, ezt Wikipédián olvastam, és ez időtájt van az is, hogy a Fidesz átvezényli balról a középjobb oldalra. 2010-ben végül, amikor megnyerik a választást, akkor egy elég nagy fordulat következik be náluk is. Egyből elkezdik építeni az oroszra hajazó hibrid rendszerüket itthon, valamit keleti nyitásnak keresztelik el, azt a külpolitikai irányvonalokat, amit megpróbálnak kiépíteni.
Ez gyakorlatilag annyiból áll, hogy ahogy szembe kerül a nyugattal, úgy fordul más partnerek felé, akihez tud, és ez jelen esetben Putyin, akivel ugye a Paks 2 szerződést is tető alá akarják hozni, és személyesen is találkoznak egyébként ugye Orbán Viktor és Putyin ebben az időszakban is már. Először még Simicska Lajossal is, az akkori Fidesz pénztárosával, aki most már ugye eltűnt a politikai életből, és érdekesség az az, hogy 2021-ben orosz hacker támadást szenved el a belügyminisztérium, és erről a kormányzat tud, viszont Szijjártó Péter később elfogadja a barátságmedált, amit tudtam, amíg azóta se adott vissza Lavrov külügyminisztertől. Aztán a 22-es kampányban kiéleződnek a viszonyok, ugyanis kiderül ez a hacker támadásos eset, és az is, hogy 15 évre titkos gázszállítási szerződést írtak alá Moszkvával a kormánytagjai. Ezt egyébként Kósa Lajos úgy tudom, hogy kamerában is elismeri, tehát hogy a hacker támadásban az oroszok voltak érintettek, de ezt később a választási hajrában eltusolják, és hazugságnak állítják be a Fidesz tagjai. Ezek után 2 héttel az orosz invázió előtt Orbán Viktor Moszkvába megy egy úgymond békemisszióra, komolyan ez a neve. És ott valamitről beszélnek, viszont semmiképpen sem az invázióról, ugyanis ez még őket is meglepi később. Az egész médiagépezetük egy ideig nem tér magához. És csak Orbán Viktor volt az EU-ban, aki nem egy élő sajtótájékoztatóban jelentette be az eseményeket a magyar közönségnek, hanem egy megvágott videóanyagban, biztonságban. És az első hetekben azt se tudta eldönteni, hogy ő most kimondhatja a háború szót, úgyhogy kerülte ezt a szót, tippelhettek, hogy miért. Ugyanakkor ezután ismét fordulatot vett, és beleállt ebbe az úgynevezett béke narratívájába, amiből persze kihagyja Putyint, mint felelőst, vagy akár csak mint partnert, szinte még úgy is. Ezek után 2002 telén az energiabiztonsági krízis idején az oroszoktól kér segítséget, és nem a nyugattól. Ezen felül a későbbiekben az invázió alatt megpróbált egyensúlyozni a páva táncával, ami egy ideig működik, de végül pénzbefagyasztást és nemzetközi izolációt ér el a lépéseivel. Sok minden jót nem. 2024-ben ugyanakkor kiderülnek belsős anyagokból, kiszivárgott belsős anyagokból, hogy valóban megtörtént a hekkelés, és ezt már Szijjártóék sem tudják letakadni, úgyhogy most már ezt elismerik, amivel egyébként ugye áttételesen azt is elismerték, hogy 2022-ben ők hazudtak arról, hogy ez az eset nem történt meg. Ebből a folyamatból szerintem teljes mértékben kirajzódik egy olyan vereségszított a politikai irányváltás, amit minden áron fent akarnak tartani, akár még a nemzet árán is, mert úgy gondolják, hogy a karrierjükbe kerülne beismerni, hogy hibáztak ezzel a keleti nyitással. Mert hogyha beismerik, hogy hibáztak a keleti nyitással és az orosz barátsággal, akkor a teljes narratívájuknak az alapja inog meg. Félnek attól, hogy az oroszokról alkotott negatív kép rájuk is visszacsap, mivel hozzájuk láncolták az ideológiájukat és a narratívájukat. Az orosz narratíváról egyébként később bővebben beszélünk. És
Egy lábjegyzett kérdésben felmerül az is, hogy véletlene az, hogy a hekkelés olyan 6-9 hónappal az invázió előtt történt. Egy kis segítség, hogy mi történhetett, vagy mi lehet az indok erre. Nos, hát a Magyar Belügyminisztérium szerverein lehettek olyan adatok, amelyek az EU vagy a NATO szempontjából eléggé fontosak. Nos, a kormány támogatás elleni legfőbb érveinek a 4 pontját szedtem itt össze, én 4 részre tagolom a kormány érveit. Az első az természetesen az, hogy hát az oroszokat nem lehet legyőzni, ők mindent is kibírnak, ezt a gazdaságukra, az emberi erőforrásaikra és a hadseregükre alapozza a kormány. Következő pont az a nyugat hibáinak, elégtelenségeinek a kiemelésére vonatkozik, az, hogy a nyugat gyenge, nincs tisztában a valósággal, stb. A harmadik aztán a legalapvetőbb és legzsigeribb pont, az pedig a háborús eszkalációtól való félelem. Teljesen emberi dolog a harmadik világháború, vagy főként a nukleáris háború ellen való fellépés, ez teljesen tiszta, viszont erről is sok szó esik majd az előadás második felében. Az utolsó pont pedig az Ukrajna rossz, tehát a nép, az állam, vagy pedig a kormányfő negativitásának a hangsúlyozása, ez az orosz dezinformációs kampánynak a felhasználásával, lekoppintásával működik gyakorlatilag, és itt van egy hazai specifikus kitekintés, azaz a kárpátaljai magyaroknak a helyzete, amely nyilván nem mutatkozik meg a nyugati médiában, hanem ez nekünk fontos, egyszerűen szólva. És erről is lesz szó majd a dia végén. Az oroszokat nem lehet legyőzni ponthoz érve. Nézzük meg, hogy mikor lehet őket valójában legyőzni. Összegyűjtöttem ezeket a dátumokat, amelyben vagy vesztettek, vagy pedig egy elég kínos csapást szenvedtek el. Több esetben egyébként náluknál jóval kisebb féltől. De térjünk is át a mai helyzetre. 2,5 évet tart ez a speciális hadműveletük, amely ugye sokkal rövidebb idő alatt kellett volna lefolyjon. Azt elmondhatjuk, hogy az utolsó 2 nagyszabású, egyébként ukrán hadművelet után a vonalak szinte befagytak. Ez idáig a nyárig, és a Blitzkrieg típusú nagyon gyors, nagyon nagy területeket felölelő műveletek helyett visszatértünk az első világháborúhoz hasonlított lövészárok hadviseléshez, amely jellemezte főként a déli és a keleti frontot. Ezen egyébként látszik ezen a térképen nagyon jól, hogy az északi területen a zölddel jelzett részeken nyomult be az orosz hadsereg. Látható az, hogy hogyan akarták elérni Kijevet minél gyorsabban, tehát nem törődtek a fokozatos, szisztematikus elfoglalásával Észak-Kelet-Ukrajnának, és látható az is, hogy később Ukrajna, Herszon és Harkiv környékén hogyan tudott jelentős területeket visszavenni. Ezeknek a hadműveleteknek a tárgyalása
nem képezi ennek a diának a szerves részét, ezt máshol megtalálhatjátok. Itt egy másik térkép ugyanerről, amiről beszéltünk. Márciusban, 2022-ben látható az, hogy mennyire támadási lendületben volt az akkori orosz haderő. Kijevet ostromolták, és olyan nagyszabású ostromokat, helyi központokat is veszélyeztettek, mint ugye Szumi, meg Harkiv, a Mariupolt el is foglalták. Itt lilával jelzik az ukrán területszerzéseket délen, illetve keleten, és gyakorlatilag 24 májusában így nézett ki a front, és itt nagyon-nagyon kis mértékben látszik, ugyanaz, mint a korábbi térképen is feltüntetve, a legújabb orosz offenzíva, amelyről Putyin azt állította, hogy bufferzónát szeretne kialakítani Ukrajna és Oroszország között. Hát ez nem sikerült nekik. A mostani invázió súlyos hiányosságokat vetett fel az orosz hadseregben, ez szerintem megkérdőjelezhetetlen, még azoknak is, akik nyilvánvalóan vagy burkoltan az oroszok oldalán állnak, ugyanis még nyugati szakértők és elemzők szerint is maximum 2-3 hetes hadműveletről lett volna szó. Ezt gyakorlatilag minden alátámasztja a hadműveleteknek a miensége, a csapatoknak a felépítése, azt, amit már korábban említettem, tehát, hogy nem lassan, metodikusan, hanem konkrétan berongyoltak ukrán területekre, és az látszott, hogy északon minél hamarabb akarják Kijevet közrefogni két oldalról, és mind a legalsóbb, mind a legfelsőbb szinteken azt láthattuk az orosz hadvezetésben, hadseregben, hogy ekkora ellenállásra nem számítottak. Számítottak valamennyit, de nem ekkorára, és nem ilyen típusúra. A látható veszteségekről majd később beszélünk. Talán a legnagyobb hiba nekik az volt, hogy hiányos személyzetű hadsereggel támadtak politikai okok miatt, és ennek egy kínos vonulata lehet az, hogy az altiszteknél, amik egy modern hadseregben a hadsereg gerincét kellene, hogy alkossák, aránytalan veszteséget láthattunk. Voltak továbbá furcsaságok a hadvezetésben, amik szintén a hibákat, negatívumokat próbálták ellensúlyozni, kevés sikerrel. Láthattuk olyanokat, hogy speciális egységeket és eszközöket bevetettek úgy, mint általános rohamosztagosokat, illetve találtak egy olyan járművet is, úgy tudom, hogy egy légvédelmi rendszert, amelyet konkrétan a sarkvidékre terveztek. Jelentések szerint egyébként több határral is elvontak csapatokat, még NATO határral is. Ez főként azután igaz, miután Finnországot ugye felvették a NATO-ba, és ugye az is több mint 1000 kilométeres új határt jelent. És távol-keleti egységeket, még Kaliningrádból elvont egységeket is, eszközöket is láttak a fronton. A Fekete-tengeri flottának ugye a 30%-a gyakorlatilag megsemmisült. Egy kis lábjegyzet, hogy a Fekete-tengeri hadszintér, mint olyan,
jelentősen érdekesebb volt több hónapon át, mint maguk a szárazföldi hadműveletek, amelyek ugye, mint ahogy már korábban taglaltuk, nem mutattak nagy változást 2023-ban kb. Egész évben sem. Sem az oroszok, sem az ukránok akkor nem tudták magukhoz ragadni a kezdeményezést, illetve nagy területeket elfoglalni. A szovjet raktárak, amelyek az egyik legnagyobb előnyét jelentik Oroszországnak, nem állnak olyan jól, mint 22-ben. Konkrétan műholdon látszik az, hogy fogynak ezek a készletek. Arról nem is beszélve, hogy ezeknek a készleteknek elég nagy része régi, illetve szabad ég alatt tárolt eszköz, erről konkrétan vannak fényképes bizonyítékok is. Az, hogy Észak-Koreából és Iránból kell lőszert, valamint drónt hozniuk, ez megint a hiányosságaikra egy jól látható bizonyíték. A korábban elmondottakkal kapcsolatos az is, hogy a vezérkarban szinte inkább a hűség számít, mint a kompetencia. Ezt láthatjuk Sojgu esetében, Szergej Sojgu esetében, aki Putyinnak az évtizedes jó barátja, de, mint kiderült, nem olyan jó tábornok. És ha már a hűséget említettük, akkor ugye Wagnernek és Prigozsinnak a menetét azt ugye nyilván mindenki ismeri, aki csak egy kicsit is tájékozott ebben a témában. Ugyanakkor viszont érdekes megemlíteni, hogy ezt a kormánymédia gyakorlatilag elhallgatta ezt az eseményt, ami az egész világot lázba hozta abban az időszakban. Nos, menjünk is akkor tovább. Jelentések érkeztek gyenge kiképzésről, ezt egyébként orosz katonai bloggerek is megerősítik, tehát ez nem csak ukrán pletyka. Volt olyan eset, amikor a fickót úgy hívták be, hogy 2 hét alatt már a fronton találta magát, ezt a felesége mondta egy újságnak, bár igen, ez a probléma az ukránoknál is előfordul az utóbbi időben. Aztán óriási pénzekkel csalogatják az önkénteseket, a helyi bérekhez viszonyítva különösségképpen a szegényebb régiókhoz mérten, és sajnos később sok esetben kiderül, hogy nem mindet kapják meg. 3 évvel bővítették ki a sorozás korhatárát, tehát a 27 éves korhatárt 30-ra feltolták, stop-loss módszereket vezetnek be. A stop-loss módszer arra utal, hogy a seregből való kilépést, természetes kilépést akadályozzák, mind a behívottaknál, mind az elítélteknél. Ezt főképpen szerződésmódosítással érik el. Tehát amíg az első időszakban úgy volt, hogy önkénteseket például fél évre hívtak be, fél évre írtak alá szerződést, utána szépen egyoldalúan szerződést módosítottak ezekkel az emberekkel, hogy addig kell maradniuk, ameddig a háború véget nem ér, ez az elítéltekre is vonatkozik. Hogy így tartsák meg a már bent lévő szolgáló embereket. Aztán sebesülteket is a frontra viszik, illetve nem viszik el onnan őket, nem szállítják el őket, ezt megint orosz forrásból tudjuk. Aztán maga a tény az, hogy elítélteket kell bevonniuk 10 000-ével a 21. században, ez elég komoly dolognak számít. A paralel seregeknek a kérdése, tehát a párhuzamos seregeknek a kérdése az azért fontos, mert ez bizonyítottan jár hátrányokkal, elég komoly hátrányokkal. A hatásköröknek a kérdése bonyolultá válik, a szervezés szintén, a politika beszivárog a hadseregbe, ezeknek a különböző fegyveres erőknek a fejei egymás torkának eshetnek adott esetben, és ez például a II. Világháborúban a német hadseregre, a német fegyveres erőkre
is negatív hatással nehezedett rá. Nagyon régi eszközök visszahívását is látjuk, subnitúinggal, dróntámadások mélyen. Ez arra utal, hogy a katonai hírszerzésük, illetve a légi kontrolljuk, légvédelmük az hiányt szenved. Széleskörű szerabúzus, alkoholizmus figyelhető meg az állománynál, főképpen a fronton, a nehezebb területeken, ugye. A mérgezett fotka történet az arra utal, hogy volt olyan alkalom például, hogy a megérkező katonák egy ukrán településre italt kértek az ottani helyi civilektől, és ezeket az italokat a helyi civilek megmérgezték konkrétan, és valami 2 osztagnyi emberbe bele is halt. Korrupció. Nos, korrupció témában elég sokat lehet mondani, eléggé sokrétű ez a történet, rendszer szintű azt lehet mondani, tehát nem egy egység vagy egy ember felelős a teljes orosz haderőt, illetve kormányerőt, az államigazgatást is érintik ezek a dolgok. Elégtelen felszerelést láthatunk, konkrétan azt is, hogy a online boltokban a testpáncél ára felszökött, valamint ugye találhatsz konkrétan színúj orosz katonai cuccokat, tehát ezeket valaki eladja a közös raktárakból, valamint, és itt megint Kosevarovának az orosz milbloggernek a kutatásaira hagyatkozok, hogy a hatóságok valószínűleg benne lehetnek abban a drogbizniszben, amely sújtja jó számmal az orosz erőket Ukrajnában. Tehát konkrétan az ottani donbassi hatóság szállítja a szert a saját katonáiknak. És volt egy olyan eset is, amikor 2-3 Wagneres vagy ex-Wagneres katonát, akik ezt megpróbálták felderíteni és visszafogni, azt le is csukták. Összességében ezek alapján, és főként úgy, hogy a nyugati segély, amit Ukrajna kap, az messze elégtelen, azt lehet mondani, hogy az orosz haderő nem teljesítette a várt eredményeket. A következőképpen 2021-ből láthattuk egy összeállítást az egyik talán általánosnak mondható orosz tankdepóról. Ezeken a képeken láthatjátok azt, hogy ezek az eszközök gyakorlatilag mindenféle védőberendezés nélkül csak kint állnak a szabadban, és a baloldali képen talán az is megfigyelhető, hogy a vezetői nyílás például ezen a tankon nyitva van gyakorlatilag, úgyhogy ezek a járművek nem csak az esőben és a hóban állnak kint talán évtizedek óta, hanem konkrétan a víz is befolyhat a belső térbe, amely úgy gondolom, hogy még a szovjet haditechnikának se tesz jót. Tehát összességben elmutatjuk azt, hogy a nagyszámú, és tényleg valóban nagyszámú szovjet raktáraknak a minősége, tehát az itt lévő eszközöknek az átlagos minősége az eléggé felemásnak tekinthető, hogy úgy mondjam. A következő néhány díján egyéni történeteket hoztam, de úgy gondolom, hogy az előzőekkel egyetemben összességében jól lefestik, hogy milyenek a valós állapotok ott. Nos, egy kínai zsoldos telefonfelvételét hoztam első példának, amelyben hazaintézve mesél arról, hogy milyenek az ottani állapotok. A baloldali képen például azt említi meg, hogy milyenek a valóságban ezek a stop-loss módszerek, amikről már korábban beszéltünk, azaz, hogy
egyéves vagy féléves jól fizető szerződésekkel becsápítják a külföldi zsoldosokat is az orosz haderőbe, és majd később konkrétan ott a fronton szembesítik őket azzal, hogy csak akkor jár le a szerződésük, hogyha már megnyerték ezt a háborút. Tehát önkényesen és egyoldalúan szerződést módosítottak velük. A jobboldali képen pedig azt meséli el a fickó, hogy voltak már dezertőrök az ő egységében is, olyanok is, akiket ő ismert, és róluk mondja azt, hogy ha őket elkapják, a többiek, akkor ők nem fognak tovább élni, az biztos. Hadban lévő nemzeteknél az információ áramlás az nyilvánvaló okokból korlátozott a társadalomban és a fronton is. Viszont ez a fajta szint és minőség, amit az orosz oldalon látunk, az eléggé jelentősnek tekinthető. A példa, amit hoztam, az ez. Egy kékben ülő, jobb oldalon ülő hadifoglyot telefonon összekötnek az édesanyjával, Ukrajnából, és az első képen a fogoly ugye arról beszél, hogy gyakorlatilag semmilyen tájékoztatást nem kapott a feletteseiről, arról sem, hogy hol van éppen Ukrajnában. Viszont a jobboldali az érdekes, mert ahogy mennek előre a beszélgetésben, úgy világosítják fel az édesanyját a férfinak arról, hogy ő valóban egy hadifogoly, itt most Ukrajnában, és erre a néni váltig állította azt, hogy gyakorlatilag nincs is invázió, és az ő meggyőződése szerint, és az ő tudása szerint az orosz hadsereg csak orosz területen van, és erre kérdezett vissza a másik, hogy rendben van, hogyha nincs invázió, akkor mit keres nálunk a fiad? És erre a néni lefagyott, és nem tudott mit mondani. Ez is hasonló esetek alapján, tehát ne is csodálkozzunk azon, hogyha az átlag orosz teljesen nincs képben azzal kapcsolatban, hogy mi is történik valójában. Itt pedig a baloldali képen látható az, amiről már korábban is beszéltünk, az orosz milbloggerrel kapcsolatban. Sebesültek panaszkodnak arról, hogy elégtelen az ellátásuk egy videón, és hogy nem evakuálják őket. A jobboldali képen pedig egy Z-brigád panaszkodik alapvető dolgok hiányával kapcsolatban, a rossz parancsok miatt, és hogy 3 órát engedtek nekik pihenni a következő rohamig gyakorlatilag. A vezetőjük, aki beszél, egyébként elmondja, hogy 150 ember volt a kompánia eredetileg, és a videóban balról jobbra pásztázik a kamera, tehát belátjuk az egész tömeget, úgymond, viszont én kevesebb mint 20-at tudtam összeszámolni belőlük. Ezt a diát az alkoholizmushoz hoztam. Videón rögzítették, ahogy egy tankkal menekül egy orosz katona, ugyanis a Belgorod régióban autóbalesetet okozott, amiben átgázolt egy kocsin, és megölte annak a vezetőjét. A rendőrök egy kisebb hajsza után tudták lekapcsolni az illetőt. Ezen a dián az Oryx blog által jegyzett látható veszteségek találhatóak nagyjából nyár közepéig. Ugyebár, most ha megnézzük ezeket a számokat, akkor azt tűnik ki, hogy tankokból, illetve gyalogsági harcjárművekből szenvedtek el a legtöbbet. Az oroszok ugyanakkor az alsó 2 sort említeném meg, mint komolyabb tényezőt valójában, ugyanis repülőgépeknek és helikoptereknek a pótlása a legnehezebb és a legköltségesebb nekik. Ezen felül, ami említést érdemel talán, az az, hogy a zsákmányolt oszlopban jelentős, de tényleg jelentős, ugye összességben majdnem 3000 eszköz található, ami gyakorlatilag egy elég komoly adomány az ukrán hadseregnek. Egyébként ugye ezek csak a látható veszteségek, azaz ezek az alsó határt jelentik mindig, amikor veszteségekről beszélünk. Egyébként ezen a blogon
megtalálhatóak az ukrán veszteségek is, még miatt valaki kérdezni, és ez megbízhatónak tekinthető, de természetesen, hogyha van valami jobb ötleted, akkor nyugodtan várom a kommentekben a javaslatokat. Másik kedvelt érv, hogy mivel hogy ők a legnagyobb ország a Földön, ezért nincs értelme kiállni ellenük. Nos, ez inkább földrajzi nagyságot jelent, ugyanis a 144 lakosukból már 1 millió felett áll az emigráltaknak, a menekülteknek a száma. Ezt egyébként a jobb oldali képen láthatjátok, ahol az Economist becslése szerint már 23. júliusában 800-900 ezer ember hagyta el Oroszországot, főként ugye a behívások miatt, és ezeknek a többsége fiatal lesz és tanult egyébként, úgyhogy ez tovább tetőzi az öregedő társadalmat, és azt is el kéne felejteni, hogy 12 gyerekes szovjet földművesek vannak minden faluban. Ez egy modern társadalom, ahol a 2-3 gyerek a megszokott, és az általánossá váló. Továbbá súlyos vagyoni különbségek sújtják ezt az Oroszországot, amiről majd később több szót ejtünk. És egyébként is számos alkalommal volt olyan, hogy a kisebb ország valamilyen földrajzi, vagy gazdasági, vagy társadalmi tényező miatt tudott sikert elérni egy nagyobb országgal szemben. Tovább menve, ez nem a 60-as évek, tehát a korábbi válságokon kívül egyébként tipikus régiós jegyek jellemzik az orosz társadalmat, ugyanúgy, mint az ukránt is egyébként, ezért hoztam fel példának ezt a korfát, ahol a jobboldali orosz korfa mellett látod az ukránt is, nagyjából megegyezik mind a kettő. És ökölszapályként elmondható, hogy gyakorlatilag minden típusú probléma, ami nálunk, vagy a mi térségekben, a poszt-szovjet térségben megjelenik, az ott is természetesen meg lesz az oroszoknál, tehát agyelszívás látunk nyugatra, alacsony születésszámokat, alacsony várható élettartamot, ez főként a nyugati országokkal összehasonlítva látunk egy elég nagy szakadékot, amiben az alkoholizmus az egyik kulcs tényező, a vidékük az elnéptelenedik, előregedik, és erre egy példa egyébként, hogy növelniük kellett a nyugdíjkorhatárát is. Nők esetében ezt egyszerre akarták 13 évvel emelni, ami egy elképesztő szám, és nem is merték végül ezt a törvényt végigtolni. Hangsúlyozom, ezt a putyini kormány nem merte meglépni, tehát a társadalmi különbségek, illetve a társadalmi válaszok ebben a kérdésben eléggé súlyosak, tehát ők sem mernek mindent megtenni. Még tovább taglalva ezt, egyébként a Finn központi banknak a számait hozom itt fel nektek. 2000 óta gyakorlatilag nem nő a lakosságuk. A Rostatnak a saját értékelése szerint a nyugdíjasoknak a száma 27% lesz 2040-re, és egyébként a fiatalabbaknál is megfigyelhető az, hogy a 26-30 évesek körében, hogy 5 millióval kevesebben vannak, mint 10 éve, és érdekes, hogy egyébként pont a migráció menti meg őket, ugyanis a nettó migráció már évek óta pozitív náluk, tehát még az 1 millió, mostani 1 milliós orosz kivándorlással együtt is több ember vándorol be hozzájuk, főként Közép-Ázsiából. Itt láthatjátok jobb fent egyébként megint a Rostatnak a számait és a jóslásait 2045-ig. A kék oszlopok azok a születések millió számban, és a sárga rózsaszín oszlopok pedig a halálozások
millió számban, és ahogy látjátok, gyakorlatilag 2010-14 kivételével a születések mind messze alul múlják a halálokat. Úgyhogy összességében itt azt látjátok ezeken a fekete pontozott vonallal jelölve, hogy nettó populáció csökkenést jósolnak, még a 40-es években is. És itt alul láthatok egy elég brutális számot, azaz, hogy az elfoglalt területek és a bevándorlók nélkül számolva az orosz lakosság 12 millióval csökkent volna 2000 óta. És itt láthatok még utolsónak egy népesség előrejelzést, amelyen korcsoportonként lebontva láthatjátok a népesség alakulását. A 30-39. korosztály van kiemelve. Itt láthatjátok, hogy a szürke jelzi az előrejelzést, ugye 30-35-ig, és itt láthatjátok egy szakadékszerű csökkenést náluk. Összességében csak a 20-29 éveseknél láthatunk egy növekedés, de az is igazából 30 és 35 között. Az összes többi szám, amit itt láttok, vagy mutató, amit itt láttok, az mind gyakorlatilag negatív az orosz társadalomra nézve. Másik eléggé népszerű érvelés típus, hogy hát az oroszok mindent is kibírnak. Véleményem szerint ez ellen pont, hogy Putyin tettei és döntései a legjobb érvek, és a legjobb bizonyítékok arra, hogy ez miért nincs így. Nézzük is meg, hogy miért. Nos, Putyin maga mindent megtett, hogy megvédje a gazdaságilag és politikailag fontos, illetve úgymond értékes részét a társadalomnak, ezért nem akart behívást, ezért húzta el ezt az egész dolgot, ameddig bírta. Talán a legnagyobb katonai hibájuk is ehhez tartozik, ugyanis a békeidei hiányos személyzeti alakulataikat nem töltötték fel az invázió elején, de még a kezdetén sem. Egyébként a tankönyv szerint az orosz doktrína úgy néznek ki, hogy a békeidőben a legtöbb orosz egység 60-70%-on, vagy esetleg még kisebb személyzettel, állománnyal működik, majd ezt feltöltik, vagy visszatöltik a tartalékosokkal, a behívottakkal háború idején, hogy elérjék a megfelelő állományi szintet, amit kíván az egység, ugye? És ez nem történt meg, hiszen Oroszország hivatalosan nincs háborúban, ez egy speciális katonai hadművelet, ugye, ami történik most. A seregbővítésen is megfigyelhető ez a jelenség egyébként, nézzük meg, hogy mi történt. Késő mobilizálást láthattunk szemben az ukránokkal, továbbá ez egyenlőtlen is volt, vagyoni, politikai és etnikai alapon nagyon komoly egyenlőtlenségeket láthattunk, azaz a szegényebb, elmaradottabb régiókban, amelyek politikai, gazdasági központoktól, tehát a nagyvárosoktól messzebb helyezkednek el, sokkal nagyobb volt a behívásoknak az aránya, és hasonlót láthatunk a nem orosz kisebbség esetében is, tehát az orosz lakosságot, főként a vagyonos orosz lakosságot megpróbálták kimenteni ebből az egészből. Putyin egyébként a bejelentéskor hangsúlyozta a részlegességét ennek az egésznek. Azt mondták akkor még, hogy csak a speciális képzettségű és már korábban szolgált férfiakra van szükségük. Ezt nyilvánvalóan megnyugtatásként hozta fel, de még így is jelentős kivándorlási és menekülési hullámot okozott ez a bejelentés. Egyébként a kötelező katonai szolgálatot teljesítők eddig csak orosz földön voltak. Az orosz fiataloknak 12 hónapot kell kötelezően szolgálniuk, és ők eddig nem voltak Ukrajnában konkrétan bevetve.
ez is azt szolgálja, hogy minél távolabb tartsák a konfliktust az átlag orosz családtól. Egyébként közép-ázsiaiakat is bevetnek, Kazahsztánból, Kirgizisztánból érkezőknek gyorsított eljárásban lehet állampolgárság fejében csatlakozni a hadsereghez. Ezeken felül a Csecsnek használata nagyon érdekes, hiszen még a 2000-es években is eléggé nagy volt a szembenállás a csecsen hazafiak és az orosz állam között, és most ezeket az embereket, illetve ezeknek az embereknek a fiai gyakorlatilag ők fegyverzik fel maguk, és képzik ki, és küldik csatába, ami jelentős biztonsági kockázatot is rejt magában. Valamint külföldi zsoldosok is megjelennek egyre nagyobb számban az orosz félnél. Összességben elmondhatjuk így ezek alapján, hogy a kormány fél a társadalmi gazdasági reakciótól, és ezért nem jelent be egy masszív, mindenkire kiterjedő mobilizációs programot, ami azt mutatja nekünk, hogy mégsem bírnak ki mindent az oroszok. Hasonló példa az, hogy az orosz gazdaság legyőzhetetlen, ez nagyjából ugyanezt fogja tükrözni egyébként, amit meg korábban beszéltünk, tehát hogy túl van gondolva az orosz gazdaság, amely bár robosztus, tehát nem akarom alábecsülni őket, de azért nem a 60-as évek Szovjetuniójáról beszélünk, aki hamarabb küldött szondát a világűrbe, mint az Egyesült Államok. Ez az Oroszország, ez nem az. És itt is megpróbálta Putyin, illetve a kormány a háború költségeit elrejteni a lakosság elől, és a gazdaságot ugyanúgy a békegazdaságban továbbvinni, ameddig csak lehet. Ebben mostanában vannak törések. Néhány dolgot szeretnék erre kiemelni, hogyha ugyanis ezt érzem, hogy szemöldököket ránt fel ez a kijelentés, ez az orosz gazdaságnak a becsmélése, úgyhogy nézzük meg a számokat. Például az, hogy Oroszország a 10 legnagyobb gazdaságban már nem fér bele, bizonyos mutatók szerint, és a 10 legnagyobb gazdaság az Kína kivételével az Egyesült Államok oldalán áll. Szerintem ez egy eléggé hangsúlyos érv, de erre majd még visszatérünk később. Továbbá az, hogy a Skandinávia és a balti államok 30 millió fővel tudják azt a GDP-t produkálni, mint ők. 144 millió fővel, mint ahogy korábban beszéltük. Az orosz gazdaság elmaradott, ugyanakkor ez még a hasznára is válhat, ezt ki kell hangsúlyozni, és például az, hogy most leválasztódott az európai, illetve nyugati gazdaságokról nagyon mértékben, ez jelentheti akár azt is, hogy a nyugati gazdaságokban nyugaton felbukkanó gazdasági válság őket kevésbé fogja érinteni, nem lesznek annyira lehúzva általa, de az gyakorlatilag kimondható, hogy modern, precíziós eszközöket nagy tömegbe gyártani képtelenek, amit tudnak nagy mértékben, tehát milliós mértékben, vagy ipari mértékben gyártani, azok a legegyszerűbb okos rendszereket, vagy új generációs, precíziós eszközöket igénylő, nem igénylő rendszerek, illetve munícióknak a gyártása, tehát az úgymond buta lövedékek, tüzérségi lövedékeknek a gyártását azt meg tudják oldani természetesen. Például, és nagy üzemben folyik a korábban gyártott szovjet tankoknak a modernizálása is, de
de olyan eszközöknél például, mint a légierő, képtelenek felvenni a versenyt a nyugattal. És itt jegyezhetünk meg olyan dolgokat is, hogy az orosz high-tech ipar az gyakorlatilag elenyésző a világban. Erre egyszerű példa az is, hogy nézzen körül mindenki a lakásában, és gondolj bele abba, hogy hány orosz technikai információs kütyűt használ. Gyakorlatilag semmit nem fogunk használni, ami orosz. Hanem vagy nyugatit, vagy távol-keletit. De ugyanakkor itt látszik az, hogy a szovjet örökségnek a megmaradása, tehát a védelmi és űr és légtechnika miatt még azért belsőleg a GDP-nek a jelentős részét adja ez a high-tech rész, ugyanakkor viszont 22-ben a globális innovációs index eléggé elmarasztalta őket, és a 39 európai gazdaság közül például a 30. leginnovatívabbnak ítélte meg Oroszországot. Az orosz barát médiában az orosz GDP növekedés jelenik meg, mint egy szám, ezzel dobálóznak folyamatosan, hogy elhitessék a rendszer híveivel azt, hogy hát az orosz gazdaság az működik. Ezt én megcáfolom azzal, hogy ennek nagy része a hadi kiadások miatt van, jelentős pénzeket pumpálnak bele, nyilvánvalóan, a védelmi kiadásokra, a fegyvergyártásba. Ugyanakkor viszont ez az életszínvonalat nem igazán növeli, leszámítva azt a néhány ezer, vagy néhány tízezer új embert, akik egy kibővült lőszergyárba például el tudnak helyezkedni jó pénzért. Ezeken kívül az átlag orosznak az életszínvonal nem igazán nő azzal, hogy több tankot gyártanak. Komoly infláció fenyegeti őket, és már a gazdaság túlhevüléséről beszélnek egyes elemzők, úgyhogy nem olyan rózsás a helyzet az orosz gazdaságban sem, főként az átlagembernek és főként a kisembernek. Amit itt írok, az gyakorlatilag nem újdonság senkinek szerintem, hogy a háború pénzelvonást fog jelenteni a civil szektortól, azon belül is a nem létfontosságú területekről, tehát ott fognak spórolni, ahol tudnak, és ami nem kritikus, tehát amit el lehet napolni, mint fejlesztést, vagy mint karbantartás, azt el fogják napolni. Itt jut eszembe mondjuk a nyugdíjrá értékének a megőrzése, tehát az nem fog infláció követő lenni, a szociális jutatásokra nem fog pénz jutni, és a nem kritikus infrastruktúráknak, például az utaknak a fenntartása, vagy a csatorna rendszernek a fenntartása nem lesz prioritás, illetve ezeknek a bővítése, amelyekben szintén nagyon elmaradott Oroszország egy modern európai nagyhatalomhoz képest mindenképp. És ennek a további megerősítése az, hogy a nemzeti tőkealapukból, amelyet egyébként arra hoztak létre, hogy az olajból és gázból bejövő eszméletlen pénzeket összegyűjtsék egy kupacba gyakorlatilag vésztartaléknak a jövőben. Na ezt most felélik, és kivonnak, illetve elvonnak ebből a tőkealapból milliárd dolláros mértékben pénzeket az invázió óta, hogy betömjék a költségvetésnek az ilyen-olyan hiányosságait és költségeit. Gyakorlatilag úgy, mint ahogy itthon elvették a magánnyugdíjpénztárat az emberektől, ha még valaki erre emlékszik.
Ez egy érdekes grafikon lesz, amit itt találtam, ugyanis ez a jobb oldalon levő fekete kimutatás gyakorlatilag alátámasztja mindazt, amit eddig is elmondtunk, és eddig is lehetett tudni, azaz, hogy ezt egy nagyon gyors, egyszeri villám hadműveletnek, egy villámháborúnak tervezték az oroszok, de nem jött össze. Ezt onnan látjuk, hogy a kiadásoknak a mintázata változott a korábbiról az újjáértékelt felé. Fehér színnel láthatjuk az addigi 22-es védelmi kiadásokat. Itt látunk egy nagyon erőteljes emelkedést trilliárd rubelben, tehát ez abszolút értékben mutatja az értéket, a kiadás mértékét, és kékkel és sárgával látjuk a korábban tervezett kiadást, és sárgával a most tervezett, tehát később tervezett kiadást, és ha megnézzük a fehéret és a kéket, akkor azt látjuk, hogy van egy hatalmas kitüremkedés 22-ben, de 23-ban és 4-ben már egyből visszaesik, vissza akarták vetni a védelmi kiadást. Ennek csak az lehet az oka, hogy itt már győzelemmel számoltak, és azzal számoltak, hogy nem kell fektetni a hadseregbe annyit. Ezzel szemben a 23-as büdzsétervezetben, tehát már az első kínos események után módosították ezt, és még jobban emelték 23-ra a kiadásokat, és majd sokkal óvatosabban csökkentve érik el a 25-ös szintet. Ebből a fehér és sárga mintázatból pedig egy ilyen felívelő és lassan ereszkedő ágat látunk, amely minta pedig azt mutatja nekünk, hogy egy hosszabban elnyúló konfliktusra készülnek fel, de még egyszer ez az invázió bakiai után keletkezik. Tehát ezt a büdzsétervezetet, ezt a büdzsé mintát csak azután látjuk, miután elszenvedték a vereségeket. 2024-ben a Stockholmi Nemzetközi Békekutató Intézet szerint, ami egy eléggé nívós intézet, 140 milliárd dollárra becsülik a védelmi kiadásait Oroszországnak, ami 35%-a teljes büdzsének. És az teljesen igaz, hogy az orosz védelmi kiadás, tehát az oroszoknak a fegyverre költése, úgymond, az 10-szerese az ukránnak 2021-22-ben, tehát egy 10-szeres különbség volt a két fél költése között. De hogyha ehhez a büdzséhez hozzáveszünk olyan civil kiadásokat is, amik egyébként az invázióhoz tartoznak, ezek a támogató kiadások alatt olyanokat értek például, hogy orosz munkásoknak és vállalkozóknak, munkavállalóknak a megszállt területekre való elhelyezése, az plusz pénzt jelenthet a kormánynak, és nyilván a Krímnek és az ugyanolyan megszállt területeknek az eltartása, azoknak olyan 2,5 millió embernek az eltartása ugyanan, az plusz költséget jelent a kormányra nézve, az államkasszára nézve. A gazdasági egyenlőtlenségekről egyébként korábban beszélt és megígért módon, itt láthatunk ábrákat.
A bal oldali ábrán azt látjuk, hogy a bevételek, az országnak a teljes bevételeinek az aránya hogyan oszlik el a társadalmi osztályokon belül, hogyha 3 osztályra vágjuk fel, szeleteljük a társadalmat. A kék az a első 10%-ot jelenti, tehát a leggazdagabb 10%-át jelenti a társadalomnak, a sárga a középső 40%-ot, és a piros pedig az alsó 50%-ot, tehát a szegényebb felét jelenti a társadalomnak. És gyakorlatilag ez az ábra, ez a baloldali ábra azt mutatja nekünk, hogy hány százalékot, tehát mekkora részt visz haza az ország teljes keresetéből az adott osztály, és itt látjuk azt, hogy 1905-től 15-ig, tehát 15-ig, tehát már jóval Putyin hatalomra jutása után, a szint, ami beállt, az az, hogy a felső 10%-a az embereknek viszi el az összes keresetnek a 45%-át. Tehát az összes ember által megkeresett összes bérből 45%-ot 10 ember, a felső 10 ember visz haza. Szemben az alsó osztályjal, vagy akár a középosztályjal is, akinek a vagyona relatíve csökkent. A Szovjetunió bukása után itt láthatjuk ugye a Szovjetuniót és a 90-es éveknek a nagy válságait, és milyen érdekes módon, milyen érdekes az, hogy a 90-es éveknek a válságai csak kiugrasztották a felső 10%-ot, és mint ahogy láthatjuk, 1905, tehát itt a cári Oroszországnak a szintje gyakorlatilag visszaállt, teljes egészében visszaállt. Tehát gazdasági egyenlőtlenségek tekintetében gyakorlatilag egy feudális birodalmi Oroszországról beszélhetünk, ahol elképesztő gazdaságban él a felső 10 000 vagy 20 000 ember és családjaik. Jobb oldalon pedig az látszik, hogy mekkora különbség van a Moszkva és az olajtermelő régiók és mindenki más között. Úgyhogy ha te egy átlag orosz vagy, és a régiódban nem termelnek olajat, akkor gyakorlatilag megszívtad, ha nem tudsz elmozdulni máshová a nagyobb városokba, vagy olajtermelő régiókba, amik igazán jól tudnak fizetni.